Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Békesség veletek! Kedves testvéreim, a mai napon azt ünnepeljük, hogy 1932. szeptember 18-án, tehát pont ezen a napon, amikor vasárnapra esett abban az évben, excellenciás Fidler István szatmár nagyváradi püspök fölszentelte ezt a templomot. Egy különleges szertartást is végeztünk, ami nálunk a rendben szokás, hogy ilyenkor a templom minden oltárát a tisztelet jeléül tömjén füsttel illetjük, és azokat a helyeket, ahol a püspök annak idején a templom falát szent krizmával megkente. Ezeket a helyeket a falra festett keresztek jelzik. Ha belépünk egy templomba és ilyen kereszteket látunk, akkor tudjuk azt, hogy ez egy felszentelt templom. Ugyanis kétfajta megáldása van a szent helyeknek, az egyik a benedikció, vagyis a megáldás, amelyik lehetővé teszi a kultusz szertartásainak használatára a szent teret, és ugyanakkor van a konszekráció, vagyis a felszentelés, amelyik egy nagyobb szertartás. Ebben részesült a mi templomunk 1932-ben. Emlékezzünk meg a felszentelő püspökről ebben a szentmisében, a rendtársakról, akik akkor körülvették, és imádkozzunk szorongatott helyzetünkért, amiben én vagyok, és ugyanakkor imádkozzunk mindenki problémáiért, akik elhozták magukkal a lelkükben és a szívükben. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelki ismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Irgalmazz, Uram, irgalmazz! Krisztus kegyelmez, Krisztus kegyelmez! Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz! Dicsőség a magasságban Istennek! Akaratú embereknek! Dicsőítünk téged, áldunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged, hálát adunk néked, nagy dicsőségedért. Urunk és Istenünk, mennyei király, mindenható Atya Isten, Urunk Jézus Krisztus, Urunk és Istenünk, Isten báránya, az Atyának fia, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk, te elveszed a világ bűneit,
könyörögjünk! Istenünk, Te megengeded, hogy templomunk felszentelésének napját lelkünk javára évente megünnepeljük. Hallgass meg néped könyörgő szavát, add, hogy erről a helyről mindig tiszta áldozat szálljon eléd, reánk pedig a megváltás bőséges kegyelme áradjon. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány az apostolok cselekedeteiből. Azokban a napokban István így szólt a néphez, a vénekhez és az írástudókhoz. A pusztában atyáinkkal volt a szövetség sátra. Így rendelte nekik Isten, amikor Mózesnek meghagyta, hogy készítse el azt a hegyen látott minta szerint. Ezt atyáink átvették, és be is vitték Jozsuéval a pogányok birtokára, akiket Isten kiűzött innen atyáink elől. Így volt ez egészen Dávid koráig. Ő kegyelmet talált Istennél, és könyörgött, hogy hajlékot emelhessen Jákob Istenének. De csak Salamon épített neki házat. Ám a magasságbeli nem lakik emberi kéz emelte hajlékban, ahogy a próféta mondja, az ég a trónusom, a föld pedig a lábam zsámolja. Miféle házat építhetnétek nekem, mondja az Úr, milyen helyet nyugvó helyemül, hiszen mindez az én kezem alkotása. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, ti Isten épülete vagytok. Mint bölcs építőmester, az Istentől nekem juttatott kegyelemmel megvetettem az alapokat, de más épít rá. Ügyeljen azonban mindenki, hogyan épít rá. A lerakott alapon kívül, amely Jézus Krisztus, mást senki sem rakhat. Nem tudjátok, hogy ti Isten temploma vagytok, és Isten lelke lakik bennetek? És aki Isten templomát lerontja,
azt Isten elpusztítja. Isten temploma ugyanis szent, és ti vagytok az. Ez az Isten igéje. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus Jerikó városán haladt át. Élt ott egy Zakeus nevű gazdag ember, aki a vámosok feje volt. Szerette volna látni és megismerni Jézust, de a tömeg miatt nem láthatta, mert alacsony termetű volt. Így hát előre futott, felmászott egy vad fügefára, hogy láthassa, mert arra kellett elhaladnia. Amikor Jézus odaért, felnézett és megszólította: Zakeus, gyere le gyorsan, mert ma a te házadban kell megszállnom. Erre ő sietve lejött, és örömmel fogadta Jézust. Akik ezt látták, méltatlankodva megjegyezték: bűnös embernél száll meg. Zakeus azonban odaállt az Úr elé, és így szólt: nézd, Uram, vagyonom felét a szegényeknek adom, és ha valakit valamiben megkárosítottam, 4 annyit adok helyette. Jézus ezt felelte neki: ma üdvösség köszöntött erre a házra, hiszen ő is Ábrahám fia. Az ember fia azért jött, hogy megkeresse és üdvözítse, ami elveszett. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban szeretett testvéreim! Az egyház nem olyan, mint egy cég. Ha egy céget alapítanak, akkor meg kell először írják a szabályzatát, utána kell neki egy székhelyet is keresni, ahová bejelentik, és utána aztán bejegyzik a cégek könyvébe a kereskedelmi kamaránál, és az az igazolás tulajdonképpen a cégnek a születési bizonyítványa. Az Anyaszentegyház nem egy cég, nem egy jótékonysági klub, nem a jó szándékú barátoknak az egyesülete, hanem Isten szent népe és Jézus egyháza, vagyis az ő közössége. Ez a közösség a kezdetben nem rendelkezett templommal.
Jézus mennybe menetele után az apostolok cselekedetei leírják, hogy a kenyértörést házaknál tartották, és hát ugye még feljártak a Salamon tornácba a zsidó imádságoknak az idején, hogy ők is imádkozhassanak. Tehát az első hely, ahol a szentmisét ünnepelték, gyakorlatilag a magánházak voltak. Utána aztán körülbelül a 4. századig, ameddig Nagy Konstantin 313-ban nem engedte meg a vallás gyakorlását a keresztényeknek, addig ugye különösen a nyugati egyház titokban kellett, hogy összegyűjjön. Ott is, Rómában is házaknál tartották a kenyértörést, vagyis a szentmisét, és hát ugye minden gazdag kereszténynek, vagy gazdag rómainak a háza olyan volt, hogy létezett egy nagy terem, amelyik egy bálterem, vagy a közösségi tér tulajdonképpen, ahol lakomákat szervezett a házigazda. Ezeket hívták bazilikáknak tulajdonképpen, és ezekben a bazilikákban tartották a kenyértörést, vagy a kezdetleges szentmisét. Körülbelül 380-ban az egyik ókeresztény irat, ami kánonjogi súllyal is bír, a Constitutiones Apostolorum említi, hogy a keresztény templomokat keletelve, tehát a szentélyük kelet felé kell legyen, úgy kell megépíteni. A kelet azért is fontos, mert a Szentírásban a próféták mindig onnan látják az Istent jönni. De ugyanakkor van egy pogány érintése is ennek a keletnek, hiszen a nap felkel. És még Nagy Konstantin is azt hitte, hogy a nap maga az Istennek a trónusa. És amikor a nap felkel, akkor az Isten trónusát látjuk. A keletelt templomokban nem voltak ilyen oltárképek, mint a barokkban, hanem általában egy nagy ablak volt, nyilván nem volt elektromos áram sem, de reggel, amikor imádkoztak a papok vagy szerzetesek, akkor láthatták, hogy megtelik fénnyel a templom a szentélyen keresztül, és maga a világosság, a fény, mert hisz Jézus azt mondja, hogy én vagyok a világ világossága, a legősibb szimbóluma az Úr Jézusnak. A mi templomunknak is, mert a barokk is megőrzi ezt a hagyományt, megvan az ablaka ott az oltárkép fölött, csak az a baj, hogy sötét. A mi időnkben ez nem volt sötét, mert a zsolozsma kápolnára nyílott, ott tartották az imádságukat a premontreiek, és hát ugye sokszor nyitva volt ez az ablak, hogy szinte lehallatszott a templomban is. Reményik Sándor, aki nem volt ugyan katolikus, de sokat tartózkodott nálunk is, egyszer megemlékezik arról, hogy itt a templomba imádkozva hallotta a papok imádságát, pontosan az ablakon keresztül. És hát ugye, bár nincs keletelve a templom, de az az ablak is teljesítette azt a funkciót, hogy a fényt átengedje, és ez a fény legyen a messiás királynak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak a szimbóluma, a mi templomunkban is. Kedves testvéreim, tehát a keresztény templomok az egyház alapítása után több száz évre kezdtek úgy kialakulni, mint templomok. Nyilván, hogy a keresztény templomnak is meg kell legyen az a beosztása és szentségi jellege, amely a jeruzsálemi nagy zsidó templomnak is volt, és hát ugye, mint ahogy a többi szentélynek is. És bizony az ottani struktúrákból a keresztények is merítettek. Csak minden átértelmezést kapott. Kedves testvéreim, Szent István diakónus, préposságunk nagy védőszentje, beszélt nekünk az első olvasmányunkban, az apostolok cselekedeteiben,
Egy részlet volt az ő nagy beszédéből, amikor őt elítélték, és utána megkövezték. És ezt hallottuk tőle. A pusztában atyáinkkal volt a szövetség sátra. Így rendelte nekik Isten, amikor Mózesnek meghagyta, hogy készítse el azt a hegyen a látott minta szerint. Kedves testvéreim, tehát a Szent Sátor, mert hogy 40 évig nomád életmódot élt Izrael az Egyiptomból való kivonulás idején, ezért sátrakban lakott, és volt egy sátor, a Szent Sátor, amelyik a templomnak a funkcióját töltötte be. És erről a Szentírás is mondja, mint ahogy István diakónus is beszédében megemlékezik, hogy az Úr megmutatta Mózesnek a hegyen, hogy kell kinézzen ez a Szent Sátor, milyen beosztása, milyen díszítése kell, hogy legyen. És hogy az oltár, az égő áldozatok oltára, az illatáldozat oltára hol kell elhelyezkedjen. Tehát ez a Szent Sátor végül is nem emberi építmény a tervezése szerint, hanem Mózes égi mintákat lát. És a szentsége pontosan ebből adódik. Mózes megjegyez mindent, és utána a mestereknek elmondja, hogy kell megalkotni, hogy kell elkészíteni, megcsinálni, megépíteni ezt a szent sátrat. Aztán folytatja István, hogy templomot Dávid akart építeni, amikor már szedentárius életmódban volt Izrael, de hát ugye tudjuk, hogy a prófétán által azt üzeni az Úr, hogy sok vér tapad a kezéhez, ezért ő nem építhet templomot. És hát majd csak a fia Salamon építi meg az első jeruzsálemi templomot. És ez a jeruzsálemi templom is beosztásában, struktúrájában nem tér el az égi mintától. Tehát ahogy a Szent Sátor volt, most kő alakban templomként látjuk megvalósulni azt, amit Mózesnek mutatott az Isten. És nyilván, hogy ketté volt osztva ez a Szent Sátor, a belső részében oda a papok is csak akkor mehettek be, amikor ez engedélyezve volt a Jóistentől a szertartások rendje szerint, és ugye a többi rész az fenn volt tartva a kitett kenyereknek, ott égett ugye a hétágú gyertyatartó, és az illatáldozat oltára is ott volt. Az égő áldozatok oltára, ahol a bárányokat égették, azok háját és vérét ugye szétszórták, az pedig kint kellett lenni a templom udvarban bizonyára a füst miatt. Viszont ugye a szentek szentje, a legelzártabb rész, azt különös tisztelettel kellett venni, mert hogy ott őrizték a frigyládát a 10 parancsolattal, és a láda teteje volt nyitható, ez volt az a parapet, amelyiket 2 kerub díszített, és Mózes akárhányszor beszélt az Istennel, mindig úgy érezte, vagy úgy tapasztalta, hogy fölött szokott megjelenni, és úgy tudnak beszélgetni. Kedves testvéreim, ezt a struktúrát a keresztények is átvették, mert hogy mennyei minták alapján készült, és ez az Istennek a terve, amelyik egyszerű, de ugyanakkor nagyszerű is, és ezért van egy templomnak szentélye, nálunk visszakerült az áldoztatórács, a műemlékesek nagyon ragaszkodtak hozzá, és többször is felszólítottak, mert a liturgikus reform idején lebontották. Ez határolt el a szentét, ahová nem lehetett bárkinek belépni, és ugye itt van a csarnok, ahol ugye meghallgattatik az imádság. Kedves testvéreim, ugyanakkor a frigyláda helyett az oltári szentséget tároló tabernákulum van, és mi is, amikor imádkozunk, Istennel beszélgetünk, akkor efelé fordulunk, mintás doboz, akár láda, lehet úgy is mondani, vagy szekrény felé.
Tehát ez a mennyei struktúra megvan ma is. Csak hogy dolgok átértelmeződtek, például az oltároknak a jelenléte és szimbolikája. A illata áldozat oltára ugyan nincs meg, de füstölünk, tehát tömjénezünk a templomban. Ugyanakkor a kereszténység, amikor építkezett, szerette volna az ő identitását is beleépíteni a templom kövébe. És ezért például a szenteléskor 12 kereszt van a templomba megjelölve, 12 kereszttel azok a helyek, ahol megkente a falat a szentelő püspök, azért, mert az egyház a 12 apostol tanítására, igehirdetésére és missziójára épül, és alapítására is természetesen. Ugyanakkor az oltár, a főoltár, és minden oltár Krisztus szimbólum, és úgy vettük, hogy nem az égő áldozatnak az oltára, hanem az örök áldozatnak az oltára, ami Jézus Krisztus az oltári szentségben, aki Istennek a báránya is, amit a húsvéti bárány előre jelzett. Aztán ugye különösen Szent Ambrus említi meg munkáiban, hogy egy keresztény templom szentelésénél, hát ugye az ereklyéket beviszik, a vértanúk ereklyéit egy díszes körmenettel a templomba, és az oltár alá, vagy pedig az oltár mélyedésébe teszik. Ez pedig azért, mert minden vértanú az ő vértanúságában egy tökéletes utánzója Jézus Krisztusnak. És hát ugye ők az oltár alatt, vagy az oltárban vannak, az oltár mélyedésében, ahol Krisztus a fő és a tökéletes áldozat, ami miatt ők vértanúságot szenvedtek, és így tettek róla tanúságot. Tehát innen van az. És ezt a kis oltár mélyedést szepulkrumnak nevezték, tehát mikor elhelyezték az ereklyéket, tulajdonképpen egy temetési szertartást végeztek, nem feketében, hanem nagy ünnepélyességgel és nagy örömmel, és hát ugye azért van az oltároknak szepulkrum kövük, mert a kis sírnak a köve ez tulajdonképpen, és mindig erre kell helyeznünk a kelyhet a mise alatt. Természetesen, hogy a vatikáni zsinat után már ez nem kötelező, vannak már fa lapú oltárok is, ahol ez nincs meg. De a régi szertartásokban ezt előírták. Nálunk is megvan mind a kettőben, a régiben is, meg az új szembemisező oltáron is, és minden mellékoltárban. És azért füstöltük meg nem csak a krizma szentelésnek a helyeit, hanem az oltárokat is ma, mert hogy a szentek ereklyéi méltók a tiszteletre, a vértanúságuk miatt, és ezért illettük tömjénnel, a tömjén füsttel a tisztelet jeleként. Kedves testvéreim, ugyanakkor az egész egyház, mint testület, Jézus titokzatos teste, ahogy Szent Pál ezt leírja, és benne a fej, Krisztus nyilván. Mi a tagok vagyunk. A keresztény templom is valahogy le kellett képezze ezt a dogmatikus valóságot, ezért az oltár a Krisztusnak a jelképe, aki a fej, és a padokban mi a tagok foglalunk helyet. Tehát ezek a mennyei minták, és mindaz, amit Jézus kinyilatkoztatott, vagy amit alapított, az mind-mind megjelenik egy keresztény templomban. Ezért szent hely. Érdekes volt még a régi szertartásban, a mi krónikáink megírják, hogy a templom szentelési szertartás olyan 5-6 óra hosszás szertartás volt. A püspök úr, Fidler püspök úr is megkezdte reggel 8-kor, és valamikor délután 1:30 fejezte be. De rengeteg dolga volt, mert olyan gazdag jelképekben és gesztusokban, mozzanatokban is.
Például a templomban a szenteléskor hamuból egy nagy X-et öntöttek a földre, képeztek ki, és a püspök a pásztor botjával az egyik szárába a latin ABC-t, a másik szárába pedig a görög ABC-t véste. És ez az X tulajdonképpen a K betű a görög ABC-be, amit Krisztusnak a jelképe, és azért képezték ki hamuból ezt az X-et, ezt a K betűt a templomba, mert evel mutatja a templomszentelésnek a szertartása, hogy Jézus birtokba vette ezt a helyet. Mert ő az alfa és ő az omega, ahogy ugye a Szentírásban olvassuk, és ezért kerül az ABC, ugye a hamuba írás szempontjából. Kedves testvéreim, mindez azt jelképezi, hogy a kőtemplom és maga az egyházi közösség is szoros kapcsolatban van. Azért hallottuk a második olvasmányunkban azt, hogy ti Isten temploma vagytok. Isten temploma pedig szent, és ti is valamiképpen a keresztség által le vagytok foglalva Istennek, és ez a foglaló az jelenti, hogy bennetek is van szent. Egy szent tér, ahová Isten már egyszer belépett. Kedves testvéreim, felmerül templomszenteléskor a kérdés, hogy a templom nem-e a hovatartozást is jelképezi. Hiszen az egyház létezik általánosságban, melynek feje a római pápa. De az egyház a mindennapjait a saját közösségeiben éli meg. És hát ugye egy-egy templomhoz való ragaszkodás, az egy nagyon fontos dolog és érték a mi életünkben. Sokan tudják, én magam is tudom, hogy hol voltam megkeresztelve, és az a templom számomra kedves. Pontosan ezért. Vagy kedves azért, mert az elődeink építették, vagy hozzájárultak az építkezéshez. A lényeg az, hogy a templomba jövetel nem csak egy helynek a meglátogatása, hanem a közösségnek az építése is. Jézus egy ilyen közösséget alkot Zakkeus házába, a legrégebbi városba, a föld egyik legrégebben ismert városában, Jerikóban. Egy nagy, gazdag kereskedő város, ahol a vámosoknak a főnöke, ez a Zakkeus volt, aki igen alacsony ember volt, ezért fölmászott egy fügefára, hogy láthassa Jézust. Mivel ez a vágya valamiképpen érzékelve volt Jézustól, amikor Jézus a fügefa alatt elmegy, és bizonyára Zakkeus egy kicsit visszahúzódott, hogy le ne essen, vagy pedig hát ne vegye észre, akkor Jézus bármennyire szégyelte is a tettét, hogy fel kellett másszon egy fügefára, megszólítja, hogy ma este a te házadba kell megszállnom. És mi történik? A többiek rögtön a kritikával előállnak, és azt mondják, hogy hát Jézus nem mehet egy ilyen gazembernek a házába, vámosok fejének a lakába. És akkor ő előáll, és azt mondja, hogy mindent jóvá tesz. Hogyha valakit becsapott, kétszeresen kártéríti, és így tovább. Na, látszik, hogy ez a szándék, ami Zakkeusban működött, és bizonyára, amit cselekedettel véghez is vitt, ez a megtisztítása volt a helynek, ahová Jézus belépett. Amikor egy templomot építenek és felszentelnek, egy ilyenfajta tisztulást jelent ez a felszentelési szertartás, és miután ezt elvégezik, attól kezdve Isten, Jézus Krisztus beléphet oda, mint ahogy Zakkeusnak a házába. De a mi hitünk azt tanítja, hogy a Szentlélek templomai vagyunk. Kedves testvéreim, úgy élünk-e, mint a Szentlélek templomai, vagy nem?
Amikor rejtett bűneinkre gondolunk, amit szégyellünk, akár, mint Zakkeus szégyelte, hogy fel kellett másszon, bármilyen hatalmas ember volt egy fügefára, vajon mikor ezeket elkövetjük nap mint nap, akkor nem gondolunk arra, hogy Isten lát, úgy, mint Zakkeust a fügefán. Pedig ő bizonyára elbújt, hogy szégyenét leplezze. És a fa levelei között próbált olyan testtartásba maradni, hogy ne vegyék észre. És Jézus észrevette. Amikor ezekkel küszködünk, akkor gondoljunk arra, hogy a Szentlélek templomai mi volt, az azt jelenti, hogy Jézus ott van és látja. Mert itt a templomban is itt van, lát bennünket. A templomban egy többszörös jelenléte tud megvalósulni, hiszen ő maga mondja, ahol 2 vagy 3 az én nevemben összegyűlnek, ott vagyok. Hát nem 2-3 vagyunk, többen, és biztos, hogy itt van. Aztán jelen van a Szent Igében, Isten szavában, a Szentírásban, az evangéliumban, amit sokszor ő mondott. Ugyanakkor a harmadik jelenléte az oltári szentségben van. A negyedik jelenléte furcsa módon a papság szentsége miatt a papban is jelen van, mert a pap egy alter Krisztus, egy másik Jézus, amikor vezet egy szertartást, egy istentiszteletet, egy szentmisét. És éppen ezért van előírva, bár minisztránsaink nincsenek jól kiképezve és nem tudják, hogy amennyiben egy zsolozsmát vezet egy pap, vagy egy szentmisét, az oltári szentség előtt is meg kell hajolni, de a pap előtt is, mert ő egy alter Krisztus az ő funkciójába, nem a külalakjába nyilván. Kedves testvéreim, tehát ez a 4 fajta jelenlét, ami a papnak, a papság szentsége miatt ugye egy ilyen összekötő funkciója van, ez mind-mind Jézus jelenlétét biztosítja. Ezért fontos, hogy imádkozzunk papi hivatásokért, mert hogyha nincsenek papok a Szentírásban, talán az együttlevésben nem, de az oltári szentség és a Szentírásban való jelenlét, amit a pap gyakorlatilag érthetővé tesz az ő szavával, a predikációban, ez szétesik, megszűnik. És döbbenetes tapasztalnom sokszor azt, hogy engem is érnek kritikák, és azt mondják, hogy túl sokat beszélek, vagy hosszú a prédikáció, de amikor nem akarnak egy tanítást meghallgatni, vagy nincs türelmük hozzá, bizonyára nincs hitük, és ugyanakkor próbálják lefaragni ezt az időt, szent időt, és ezzel a lefaragással azt mutatják, hogy nekik nem kell pap, nekik ne beszéljen. Ugye a demokráciának és a digitális kultúrának az egyik hozománya az, hogy már nem lehet senkit se igazán megszólítani. Az interneten is föltesznek mindent, de az éterbe marad. Van, aki magára veszi, van, aki nem. De nincs egy célzott párbeszéd. És hát ugye a prédikáció pedig mindig egy célzott beszéd, és ez kellemetlen a mai világban. Mert úgy gondoljuk, hogy nem nekünk szól, különösen, hogyha megfogalmazza a mi hibáinkat és kimondja. Kedves testvéreim, pedig a korrekció az a kegyelem szintjén egy jó cselekedet is. És pontosan ez a korrekció hozta azt, hogy van egy templomi etikett. Hogy nem ülünk be a templomba úgy, mint a színházba, ahol beszélgetünk, hanem csendbe kell legyünk azért, hogy imádkozhasson más is, meg mi is. Ne zavarjon bennünket. Ugyanakkor a templomnak a szentsége megkíván egy magatartást is tőlünk. Mi rendelkezünk különböző gesztusokkal, összetesszük a kezünket, keresztet vetünk, letérdelünk.
de ezek mind-mind az imádásnak a gesztusai, ami csak Istennek jár. És éppen ezért ezeket a gesztusokat szeretnünk kell. Aki nem szeret letérdepelni úrfelmutatáskor egy misén, mert vannak ilyenek, mi az oltártól látjuk, a kántor is látja a kórusból, hogy ülnek, nem szeret letérdepelni, az imádás az benne nincs meg. Természetesen, ha egészségi állapot nem akadályozza, nyilván az mindig kivétel. De sokszor ezeket a gesztusokat ma ostobaságnak tartják. Régen még engemet is így tanítottak a hittanórán, ha elmész egy templom előtt, vess keresztet. Az úri emberek kalapot emelnek. Hányan eljárnak-e templom előtt a főutcára menetésére? Nem sokan vetnek keresztet. Mert az emberben ennyire nincs tisztelet a Szent iránt, az Isten iránt. Mert az ember azt gondolja, hogy ő lehet Isten. Soha nem lehet. Az embernek a tragédiája az, hogy a végtelenre szomjazik, de nem tudja elérni testi mi voltában, földi életében ezt a végtelenséget. És akkor ugye, ami történik a szeretetben is, hogy te szeretsz valakit, de vannak elvárásai nyilván, és azokat ő nem tölti be, akkor a szeretet gyűlöletté változik. És akkor gyűlöljük az Istent, mert nem vagyunk végtelenek. Pedig a Jóisten megadja a végtelenségnek a lehetőségét ezen a porhüvelyen keresztül, ami a mi testünk és a földi életünk, és a lelkünk is nyilván. Megadja. Csak ehhez nekünk fáradozni kell, amit mi nem szeretünk. Kedves testvéreim, a fáradtság pedig nem más alapszinten, mint a szabad akaratnak az Istenre való fordítása. Tegnap beszéltem a szent vágyról például. Kinek vannak szent vágyai? A hittanórán megkérdezem a gyerekektől ma, hogy ki akar a mennyországba kerülni. Senki föl nem emeli a kezét. Na, én aztán nem akarok meghalni. Pedig a mennyország az örök élet. Nincs szent vágy. Nincs. Kedves testvéreim, egy templomnak a kinézete és belseje, ugye a plébánosoknak egyik fő feladata, hogy áhítatot keltsen. Hogy a híveket úgy várja, hogy mikor belép oda, akkor érezzem valamit. Hogy most nekem másnak kell lenni. Hogy úgy, mint Zakkeus házában tisztává kell legyek, hogy Jézus találkozzék velem, és belépjen az én életembe és az én lelkembe. Sokan azt gondolják, hogy a szentmise egy ilyen szolgáltatás. Pedig hát nem arról van szó, mikor megkérdezzük, hogy voltál-e vasárnap a misén, hogy szolgáltatott-e a pap neked egy misét, vagy ilyesmi, hanem részt vettél te-e a szent misén. A gond ez, mert azt gondolják a híveink, hogy a szent misébe ők beleszólhatnak. Az a helyzet, hogy még a papok se. Mert a mise nem a papé szószoros értelemben, hanem az egyházé. És az egyház megszabályozta. Hát ugye, mikor még latin mise volt, akkor hát ugye az volt a csodálatos, hogy bárhova bement az ember egy katolikus templomba, hallott, hogy Dominus vobiscum. Rögtön tudott felelni rá, hogy et cum spiritu tuo, és otthon érezte magát. Sőt, ugye az egyszerű néna a viccbe azt mondta a bácsikának, a férjének, akivel elment külföldre, és a templomba ugye meghallotta a Dominus vobiscumot, ugye Pista, hogy itt is magyarul beszélnek. Ugye, így vagyunk, de ez most már ugye megszűnt. És éppen ezért nagyon fontos, hogy a gesztusok és a szertartásnak a rendje be legyen tartva. Azért, hogy mindenki felismerje, hogy hol tart a Szent Mise. Mert mindenütt úgy kell bemutatni. Ezen mi nem változtathatunk a mi kényünk, kedvünk szerint.
hanem ezt be kell tartani. Éppen az egység miatt. Mert az egyház egy. Így imádkozzuk a hiszek egybe is. És az egységet valamiképpen így kell, hogy kifejezzük. Kedves testvéreim, mikor a templom szentelését ünnepeljük, akkor nézzünk fel ezekre az oszlopokra, meg az ablakot takaró rácsokra. A pálos rendnek, aki építette ezt a templomot, a címerébe benne van a pálma, és stilizált mindegyik, kivéve itt a szentélybe, az megfelel a művészeti előírásnak. És ugye azok a rácsok ilyen rombusz alakúak, mint a gyontatószékben is így vannak a mi rácsaink. Ez nem más, mint a pálmának a törzse, hogy vágják le a leveleit, hagy egy ilyen rombusz alakot, úgy van, minthogyha úgy volna összerakva. És hát ugye ehhez egy Zsoltár vers tartozik, hogy virul az igaz, akár a pálma, úgy növekszik, mint a Libanon cédrusa. És ezért van ez a palmíros minta az egész templomunkban. Vigyük ezt magunkkal, hogy ha a Szentlélek templomai akarunk lenni, akkor viselkedjünk úgy, mint a pálma, amelyik növekszik, és egyre jobban adja az ő gyümölcseit és terméseit. Hogy a pálma, amelyik az igazakat jelképezi, az a mi jelképünk is legyen. Amen. Hiszek az egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született az idő kezdete előtt. Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől. Született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általa lett. Értünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a mennyből, megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától és emberré lett. Poncius Pilátus alatt értünk keresztre feszítették, kínhalált szenvedett és eltemették. Harmadnapra föltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a próféták szavával. Hiszek az egy, szent, katolikus és apostoli anya szent egyházban. Vallom az egy keresztséget a bűnök bocsánatára. Várom a holtak föltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Testvéreim, egy szívvel, lélekkel kérjük mennyei Atyánkat, hogy legyen minden szent hajlék az ő kegyelmeinek forrása, ahonnét áldást merít az ő népe. Imádkozzunk, Urunk, 14. Leó pápáért, püspökeinkért, apátjainkért és papjainkért, szerzeteseinkért, tartsd meg kegyelmedben prépostságunkat és templomi közösségünket. Imádkozzunk egész népünkért és azokért, akik fölöttünk a közhatalmat gyakorolják. Adj nekik, Urunk, jó szándékot és bölcsességet, minket pedig segíts boldogulásunkban. Imádkozzunk mindazokért, akik adományaikkal és munkájukkal áldozatot hoznak templomainkért. Nagy lelkűségükért jutalmazd meg őket, Urunk, bőkezűen. Kérjük téged,
Imádkozzunk a jelenlévő vendégeinkért, az arándokokért, egyházközségünk minden tagjáért, lakjék szívükben a szeretet, és vigyék haza otthonukba a békesség, a boldogság és a tisztelettudás, valamint a becsület kincseit. Imádkozzunk a szenvedőkért és az elhagyottakért, magunkért szorongatott helyzetünkben, az öregekért, a betegekért és a szomorkodókért, nyerjenek erőt, oltalmat, gyógyulást és vigasztalást. Imádkozzunk elhunyt szeretteinkért is, rendtársainkért is. Legyen osztályrészük az örök boldogság és a dicsőséges feltámadás. Urunk Istenünk, figyelj irgalmasan családod könyörgésére, ezen a szent napon egész szívvel újra átadjuk magunkat szolgálatodra. Segíts és oltalmazz, hogy elteljünk áldásod bőségével, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. szívemből magasztaljak, Uram, téged, mert meghallgattad ajkam igéit. Angyalaid szín előtt zengek Zsoltárt néked, leborulok szent templomod felé.
szabaddá tetted nevedet és igédet. Meghallgattál, mikor hívtalak, erőt öntöttél lelkembe. Szálljon fel, Uram, színedhez, imádságom, mint a tömjén füstje. Kezem, ha feléd kitárom, hála áldozatként fogad jó szívvel. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Urunk Istenünk, megemlékezünk arról a napról, amelyen házadat dicsőséggel és szentséggel betöltötted. Kérünk, add meg nekünk, hogy magunk legyünk benne a neked mindig kedves áldozat. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. Mert megadod nekünk, hogy látható szentét építsünk, mely Isten és ember kegyelmi kapcsolatának csodálatos jelképe és színhelye, és ide várod jóságos atyai szívvel az élet zarándok útját járó népedet. Te itt építesz minket élő templommá, és gyarapítod a világszerte elterjedt egyházat, Krisztus testét, hogy a békéről szóló látomás a mennyei Jeruzsálemben valóra váljék. És ezért mi is, szentjeid boldog seregével együtt, a dicsőség templomában magasztalunk téged, fölségedet dicsérjük, és hálás szívvel zengjük. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istenem. Dicsőséged betölti a mennyet és a földet. Hosanna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében. Hosanna a magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, és hálát adva áldást mondott, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt:
Vegyétek és igyatok ebből minnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. És hittel várjuk Feltámadásodat, amíg el nem jössz. Ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra éltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben 14. Leó pápánkkal, László püspökkel, velem méltatlan szolgáddal és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk minnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így merünk imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Írtak le lelkedben. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te
Ím az Isten báránya, ím aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Legyen áldott, dicsőített, szeretett, imádott és felmagasztalt a felfoghatatlan és kimondhatatlan Isten szent neve, Isten minden teremtményétől a földön és a föld alatt, ami Urunk Jézus Krisztus szent szíve által az oltári szentségben. Amen.
Isten temploma vagytok, s az Isten lelke lakik bennetek. Isten temploma ugyanis szent, és ti vagytok az. Könyörögjünk! Kérünk Istenünk, add, hogy ez a neked szentelt nép mindig örömmel fogadja áldásodat, és akik ebben az ünnepi áldozatban testi jelenlétükkel részt vettek, lelkiekben sokszoros jutalmat nyerjenek. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Megváltottál minket, Urunk, szentséges véreddel, és Istenünk országává tettél bennünket. Könyörögjünk! Mindenható örök Isten, ki egyszülött fiadat a világ megváltójává rendelted, és vére által megengesztelődni akartál, engedd kérünk üdvösségünk árát úgy tisztelnünk, és annak erejével az élet jelen bajaiban úgy nyernünk oltalmat a földön, hogy örökké tartó gyümölcseinek örvendhessünk az égben, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Örök Atya, felajánlom neked Jézus Krisztus drága szent vérét és sebeit, amelyeket a Szent Misében is ünnepeltünk, Szűz Mária fájdalmas és szeplőtelen szíve által, hogy a szűzanya sátán hatalmát megtörje, Szent Mihály arkangyal és az összes angyalok segítségével a gonosz szellemeket elűzze, műveiket és terveiket megsemmisítse, különösen most ebben az órában és a mi helyzetünkben. Amen. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légy oltalmunk, esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére. Amen. Az Úr angyala köszönti a boldogságos Szűz Máriát. És mélyében fogadás szent lélektől, szent fiát. Üdvözl légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyom, Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Íme az Úrnak szolgáló leányam. Legyen nekem a te igéd szerint. Üdvözl légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyom, Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. És az ige testélőn. És mi köztünk lakozik. Üdvözl légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyom, Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Imádkozzál érettünk Istennek szent anyja. Hogy méltók lehessünk Krisztus ígéreteire. Könyörögjünk, kérünk téged, Úristen, öntsd lelkünkbe szent kegyelmedet, hogy akik az angyal üzenet által szent fiadnak, Jézus Krisztusnak megtestesülését megismertük, az ő kínszenvedése és keresztje által a föltámadás dicsőségébe vitessünk, ugyanazon a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Oltalmad alá futunk, Istennek szent anyja, könyörgésünket megneves szükségünk idején, hanem oltalmazz meg minket minden veszedelemtől, minden koron dicsőséges és áldott szűz. Mi asszonyunk, miközben járunk és szószolunk, engeszteld meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak,
mutasd be minket Szent Fiadnak. Amen. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas szűzanya, keservét a búnak, bajnak, eloszlatni van hatalmad, hol már ember nem segíthet, a te erőd nem törik meg, hőimáid gyermekidnek, nem te soha nem veted meg, hol a szükség kínja nagy, mutasd meg, hogy anya vagy, most segíts meg, Mária, ó irgalmas szűzanya. Amen. Irgalmas szűzanyám, királynőnk üdvözlégy, áldom téged, édes, édesség, reménység, kik év a bűnéért, száműzésben élünk, de síralom völgyből, könnyek között kérünk. Légy kegyes szószólónk, fordítsd felénk szemed, mutasd meg majd nékünk áldott egyszülötted, ó irgalmas, édes, kegyes Szűz Mária. Ó irgalmas, édes, kegyes Szűz Mária. Imádkozzál érettünk Istennek, Szent Anyja! Hogy méltók lehessünk a Krisztus ígéreteire. Könyörögjünk! Mindenható örök Isten, ki a dicsőséges Szűz Mária testét és lelkét a Szentlélek munkálkodása által előkészítetted, hogy Szent Fiad méltó ajléka legyen. Add, hogy akik az Isten anyjának emlékezetén örvendezünk, az ő kegyes könyörgése által minden fenyegető bajtól és az örök haláltól megszabaduljunk. Ugyanazon a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Hálás köszönetem, hogy 4 napig kitartottatok itt mellettem, a Szent Mise ünneplésében, amelyben könyörögtünk az Úrhoz, hogy segítsen meg, és ugyanakkor megköszönve minden imádságot, minden áldozatot, továbbra is számítok imáitokra, és a következő alkalom, amikor nyilvánosan ezért imádkozunk és találkozunk, az az Arkangyalok napja lesz, szeptember 29, egy hétfői nap, 7 órakor az Úrangyalán. Mindenkinek kívánok áldott estét, és hogy a búcsút is elnyerjük, egy Mi Atyánkot imádkozzunk 14. Leó pápáért és az ő szándékára. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Az Úr legyen veletek, és a lelkedben, legyen áldott az Úr neve. most és mindörökké, Az Úr a mi segítségünk. aki a szeget és a földet alkotta. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen